Számomra nem kérdés, hogy az ország legszeretetőbb fine dining éttermét Budaörsön találjuk. Az újjászülető rutin koncepciójának középpontjában egy 10 fogásos sallangmentes vagánymenüsor áll, ami Pallag Dávid séf gyermekkori emlékeire épül. A rutin Michelin ajánlását töretlenül őrzi, a koncepcióváltás óta pedig 100%-osan családi étteremként üzemelnek. Dávid felesége Fanni a borsorért felel, nagymamája pedig a konyhán segít be. A vacsorát zsíros kenyérrel kezdtük. Dávid a szalonna zsírját a Kamadó grill felett egy speciális eszközzel nyeri ki, így egy kellemes füstíz is megjelenik a tányéron, a lillahagyma pedig elmaradhatatlan. A Cherry Pince rizlingével kísértük a fogást, de már meg is érkezett a rámen, ami egy galambból készült mesterleves, nagyszerűen hozza a köményleves élményét, amit az onszántojás sárgája elegánsan lágyít. Dávid egy remek vendéglátó, aki pazar történeteket mesél az ételekről. Nekem az egyik kedvenc fogásom a sajtos roló volt, ami csak 2 harapás, mert séfünk csupán ennyit volt hajlandó elfogyasztani gyermekkorában a bolti verziókból. Egy másik királysztori pedig a családi hentesbolthoz kötődik, mivel a Bartókon található Icamaban húsboltjában rengeteg időt töltött. Így kerül a hentesboltos papírra egy tökéletes omlós sült bébi csirke, kovászos uborkás majonézzel. A leves után visszatért a galamb, de most mell formájában. Mellé egy intenzív vadasmártás került, de a legerősebb elem számomra a tányéron a dödöle volt. Egyszerre ropogós és krémes, a tölteléke pedig galamb belsőségből készült. Az este legizgalmasabb fogása a gombapaprikás volt, tempurába sült enoki gombával, édeskömény csalamádéval és egy rendkívül markáns ízű zöldséges mártással. Ami pedig gombának látszik, az a nokedli. Kiváló választás volt mellé a Tagyon birtok kékfrankosa, amely egy igazi megybomba. Frissítésnek érkezett a sóska kecskesajtfagyival és csicsókával, majd pedig az utolsó főétel egy friss tökfőzelék, savanyított tökszallaggal, pisztránggal és egy könnyű tökfőzelékkel. Az issel kacsazsírral készül, a belsejébe pedig egy füstölt szilva lekvár kerül. A gluténmentes predesszert magyarós, de egyelőre titkos, a gluténmentes fődesszert pedig egy fekete erdőszelet. Dávid a fődesszertbe kombinált 2 klasszikust, a baklava diós tésztája közé az almáspite tölteléke került, tetejére pedig egy kardamomos szorbé. Ebben a 10 fogásban nincs üres járat, és végig fenntartja az ember érdeklődését. A bemutatott vacsora szeptember végéig volt elérhető, októbertől érkezik az új izgalmas menüsor, szóval ne habozzatok asztalt foglalni.